hogyan lehet például így a nagyböjttel kapcsolatban, hogy ne valami önsanyargatás legyen, hanem hogy egy ilyen tényleg önként vállalt, hát kvázi ilyen jókedvű lemondások sorozata legyen, mert hogy az erényes. Szerinted? Szerintem vannak fokozatok, mert hogy biztos van olyan, amikor így amikor még ez a fajta szabadság nem születik meg az emberben, hogy ő önként örömmel szeretné, akkor lehetős segítséget jelent mondjuk egy közösségnek, vagy a nagyobb egyháznak a hagyományos gyakorlatai, és akkor valamit abból elhatározni és elkezdeni végezni egyfajta rendszerességgel. És lehet, hogy ez elsegít egy olyan helyzetbe, amikor egy nagyobb szabadsággal, meg egy nagyobb örömmel tudok mondjuk arra ránézni, hogy abban az adott nagyböjtben, amik az én gyenge pontjaim, és ahol tényleg szükségem lenne így a Isten segítségének a megtapasztalására, hogy azok melyek. Pont ehhez a hagyományhoz kapcsolódva, hát ezek ilyen több ezer éves hagyományokról beszélünk, és sok helyen próbálják így aktualizálni a böjtöt, hogy akkor hogyan is tudjuk a jelenkorban értelmezni. De kell ezt a jelenkorban értelmezni, vagy kell felülírni olyan hagyományokat, böjti szokásokat, amiket már több ezer éve, hát így az egyháznak a kincsét jelenti. Vagy ebben van-e változás? Egyrészt szerintem van ennek egy olyan rétege, ami állandó, ami mindig aktuális lesz. Az ember az mindig kell, hogy egyen ahhoz, hogy éljen, és ezért a böjtöt elsősorban az ételre, italra szoktuk érteni, mert hogy ez az életünknek az elsődleges, legalapvetőbb forrása, és nem véletlen, hogy a böjt az elsősorban erre irányul, és azt gondolom, hogy ez a része olyan, ami állandó, viszont persze vannak olyan szempontjai, amiket egy adott korra tudunk alkalmazni, mert valóban, hogyha marhahús helyett mondjuk én lazacot szeretnék enni, akkor nem biztos, hogy mondjuk ez olyan szintű önmegtagadást jelent, de ettől függetlenül azért az egyház hagyományos böjti szokásaiban van egy nagyon nagy bölcsesség, és azért annak a lényege az nem csak az, hogy akkor ne együnk húst, hanem az, hogy akkor hányszor, hogy mennyit, mit teszünk azzal az idővel, ami felszabadul így, meg mit tegyünk azokkal az anyagi lehetőségeinkkel is, amelyek felszabadulnak úgy, hogyha mondjuk kevesebbet teszünk, vagy egyszerűbbet. Tehát, hogy van egy ilyen része, és aztán persze van egy olyan része, ami ezeknek vagy a böjtnek, amit egy adott korra kell alkalmazni. Értem ez alatt például, hogy a mai hát ilyen információ túltengésben szenvedő társadalomban ott a böjtnek új lehetőségei nyílnak. Akkor ez inkább lehetőség, mint valamiféle hangsúlyvesztés. Igen, ez egy lehetőség. És hogyha a böjtnek a valódi célját fontolóra vesszük, vagyis az, hogy szeretné a fókuszunkat az Istenre irányítani, többek között meg abból a fajta szétszórtságból, amiben vagyunk, abból egy kicsit kihúzni, akkor nyilvánvaló, hogy a figyelmemet az nem csak az étkezés az, ami szétszórja, hanem egy csomó minden más, így például a különböző benyomások, információk. Hogyha így lehetőségekről van szó, akkor hogyan tudjuk mindezt nem pusztán egy ilyen életmódváltásnak felfogni, hanem hogy ennek egy mélyebb dimenzióját így az Isten kapcsolatunkba hogyan tudjuk ezt beépíteni, magát a böjtöt, meg annak a tapasztalatát? Különböző szintjei lehetnek persze a böjtnek is, mert lehet, hogy első körben csak úgy fogom fel, hogy ez egy ilyen teljesítmény túraszerűség, vagy pedig ez egy ilyen speciális edzésprogram, amit most így szeretnék így alkalmazni. Ez sem rossz. Tehát kiinduló pontnak végül is ez sem rossz. Szerintem az segítség, hogyha ránézek az Istennel megtett utamra, és rálátok arra, vagy kérem az ő kegyelmét, hogy rálássak arra, hogy hol vannak mondjuk az én gyenge pontjaim. Mert hogy azzal kapcsolatban érdemes valami fajta elhatározást, vagy jó feltételt tenni, amit érdemes megtámogatni valami fajta érezhető dologgal is, mint például a böjtnek valamilyen formája. És akkor mindjárt ez az egész könnyen így kapcsolatba kerül az Istennel is. És akkor tulajdonképpen ennek a böjtnek, amit így a jelenben járunk, van egy ilyen
kiterjedése a múltunkra is, és akár a jövőre? Vagy hogy ezek így hogyan járják, vagy járhatják át egymást? A jelenünkre meg a jövőnkre mindenképpen hatása van, mert van benne egyfajta gyakorlás is, vagyis hogy szeretnék olyan magatartásmódokat elsajátítani, amik utána a későbbiekben is gyümölcsözőek lesznek, hiszen a böjt az azért is jó, mert amit ott így teszek, az így 40 nap alatt az beépülhet, és szerencsés esetben az utána az tovább folytatódik. Csak így arra gondolok, hogy mondtad, hogy mondjuk így megnézem az Istennel való utamat, és akkor ott előjönnek azok a részek, ahol esetleg mondjuk kikerültem azt az utat, amire ő ott meghívott, és kihívást jelentett volna, hogy lehet, hogy nyilván nem lehet újraélni egy múltat, de hogy akár egy visszafelé is ad egy olyan perspektívát, vagy megértést, ami így a múltat is tudja gyógyítani. Vágyás. Ezt nem tudom, de hogy az biztos, hogyha ezt nem tudom, hogy a múlttal kapcsolatban pont így a böjt, de az biztos, hogy ha valaki tényleg böjtöl, és már abban a formában, hogy nem eszik, vagy sokkal kevesebbet, akkor ugye a kontúrok azok nagyon élesek lesznek bizonyos szempontból. Minden sokkal, saját magát is valószínűleg élesebben látja, minden hatás sokkal élesebb lesz, és hát van egy olyan pont, szerintem ezt, aki böjtöl, azt tapasztalhatja, hogy azért nagyon sebezhetővé tesz, mert akkor rögtön érzem magamban, hogy azok a megszokott, hát hogy mondjam, mechanizmusok, vagy amivel mondjuk kontrollálom saját magamat, azok sokkal nehezebb azokat így működésbe hozni, mert hogy hát úgymond kihozza az állatot az emberből, ha például éhes. Úgyhogy ilyen szempontból is egy nagyon izgalmas tapasztalat tud lenni, hogy ezt a fajta, tényleg az emberségnek egy olyan oldalát mutatja meg, amit a mindennapoknak a folyása, vagy annak a bizonyos kényelme, az elfed. És ez nem baj? Hogy amikor így az emberből előjönnek, vagy nehezebben tudja kontrollálni magát? Hát szerintem nem baj, mert akkor így látjuk, hogy igen, ez így ott van, és hogy a saját gyengeségemet is látom. Ez egy őszinteség is, és akkor így a másiknak a gyengeségét is tudom mondjuk irgalmasabban látni, hogyha egy picit így a böjt enged szembenézni a sajátommal. Amikor így megéljük ezt a fajta ilyen kitettségünket, az azért egy ilyen nagy belső ürességből, vagy hirtelen belül egy akkora tágasságba találom magam, hogy azt se tudom, hol vagyok, és akkor ez sok mindent előhoz, és hogy azért ez úgy frusztráló is lehet. Hogyan lehet mégis ezt pozitívan látni, amely mondjuk egy ilyen, akár egy belső tér, ahol az Istent kereshetem jobban, vagy az Istent igyekszem még jobban megtalálni. Szerintem abban is tud ez segíteni, hogy így a saját bőrömön érzem hát így az Istennel való kapcsolatot, és nem biztos, hogy ez rögtön nagyon szép gondolatokkal fog járni, meg szép érzésekkel, sőt valószínűleg nem, de ugye ennek van egyfajta íze, amikor az ember a saját testében, vagy a bőrén érzi azt, hogy most akkor az Istennel való kapcsolatnak van egy ára, és hogy ez nem csak fejben van, hanem hogy ez valami olyan, ami az embert, ami engem ugye teljes valóban érint. Amúgy ez nagyon érdekes, hogy olyan sokat lehet hallani, hogy így az érzésekre hivatkoznak Isten kapcsolattal, meg a hitünkkel kapcsolatban leginkább azoknak a hiányára, vagy éppen a másik szélsőség, hogy aztán teljes extázisban, meg ilyen érzelmi felfokozottságban élik meg az Isten, és itt a böjt, amely teljesen kitesz minket, vagy így felhozza ezeket az érzéseket, és ettől mégis valahogy óckodik az ember, vagy kevésbé hiszi azt, hogy ez az Istenhez tudja kapcsolni. Igen, mert hogy ezek nem biztos, hogy olyan szép érzések, ugyanakkor viszont van egy ilyen nagyon paradox ereje is az egésznek, tehát hogy létrehoz valami fajta olyan kapcsolatot is az Úrral, ami másképpen nem lehetne. Tehát igen, tehát hogy ez egy ilyen paradox erőnek lehetne talán mondani, ami ebből az ürességből jön. Mert hogy böjtől tényleg az van, hogy akkor szeretnék dolgokat elengedni, amivel egyébként itt teletömködöm az életemet.
Hogyha reklámszöveget kéne írnod a nagy böjtnek, hogy minél többen böjtöljenek, akkor mi lenne az? Hát, mi lenne az? Szeretnél egy húsba vágó kereszténységet élni, vagy nem tudom, valami ilyesmi. Ugye Jézusnak a böjtje, ugye a pusztában 40 nap, ugye az is úgy izgalmas, hogy ő is átéli ezt, és akkor utána jön a kísértő, amikor ő már ugye kellően sebezhetővé vált. Tehát akkor ez nem egy rossz jel, amikor így böjtölünk, és egyre több kihívással találjuk szembe magunkat. Hát nem, mert akkor a valóság meg az Istennel való kapcsolatnak egy olyan szintje jön talán el, amikor a megszokott védekezési mechanizmusaink akkor már nem másképpen működnek. Miközben így az ember ebben a 40 napban tényleg így próbálja az Istennel való kapcsolatát élni, meg így odafigyelni rá. Nyilván egyfajta ilyen, amit már beszéltünk, hogy űrben, vagy ürességben, csendességben is éri magát, mert úgy tud odafigyelni az Istenre. De mi van, hogyha az Isten azért úgy nem nagyon beszél, vagy nem nagyon értem a hangját, a szavát, vagy hogy akkor mit tehetek? Ezek ilyen, hogyan tudok mégis így növekedni a hitben, vagy így a bizalomban iránta. Szóval, hogy miért ne jeggyek meg? Hát ugye a hitnek a növekedése szerintem az nem annyira mérhető, vagy nehéz így mérni, mert pont akkor növekszik, amikor egy ilyenben mondjuk valaki kitart. De nem azért tart ki pusztán, hogy most akkor meglegyen a teljesítmény, és akkor így pipálhassam a végén, hogy na akkor én ezt is tudom, hanem hogy az Úrra bízva, és hogy nem várva semmi, úgymond ennek a ellenszolgáltatását. Tehát, hogy nem úgy csinálva ezt, hogy most akkor én ezzel szeretném megszerezni magamnak a Jóistennek a jó indulatát, vigasztalását, szép érzéseket, én nem tudom micsoda, hanem valahogy azzal összekapcsolva, hogy azt szeretném, hogyha mondjuk a böjt, meg ehhez kapcsolódó más aszketikus gyakorlatok, ezt az Úrra való várakozást, ezt is segítenék így elmélyíteni, erősíteni bennem. És akkor szerintem a hit meg a ráhagyatkozás az növekszik. És hogy szükségszerű-e az, hogy így a lelki növekedésben, vagy egyáltalán a lelki életben szükségszerű, vagy nélkülözhetetlen a sebezhetőségnek a tapasztalata, az én törékenységemnek a tapasztalata? Vagy hogyan alkotó eleme? Hát bizonyos értelemben szükségszerű, ezt persze félre lehet érteni, mert akkor ezt így lehet ilyen mazochista vagy egyéb módon érteni, de hogyha magának Jézusnak is a földi útjára, ha gondolunk, akkor abból az látszik, és hogy a nagyböjt az pont ezt akarja a szemünk elé állítani, hogy az Istennek az ereje, ami legerőteljesebben majd az ő feltámadásában fog kinyilvánulni, hogy az működni tudjon, ahhoz viszont annak a másik oldala az, hogy ő sebezhetővé tette magát, és kitette magát a mi gonoszságunknak tulajdonképpen, vagy az ember gonoszságának, és hogy ebből teret nyitott arra, hogy az Isten tudjon működni, rajta keresztül, meg ő benne. És hogy ez ki is nyilvánuljon, és azt gondolom, hogy a mi útunkban is azért valami hasonló, nyilván nem pont ugyanúgy, de hogy valami hasonló. Tehát, hogy ha komolyan szeretné venni ezt a ráhagyatkozást, akkor biztos, hogy annak lesz egy olyan oldala, amikor ez a fajta sebezhetőség ott így életre kell. És ugye a böjttel kapcsolatban, hogy most ez így fura kérdés, hogy jó-e, de hogy a legjobb, amit tehetünk, az, hogy akár így tényleg Krisztusnak a pusztában való 40 napos böjtjét szemléljük, vagy már a keresztre fókuszálunk, vagy szépen, ahogy az egyház adja elénk, úgy haladunk a húsvét misztériumához. Hát igen, a nagyböjtnek ugye van egyfajta belső dinamikája, ugye ez az egész a keresztségre való készületnek is egy intenzív időszaka volt az ókori egyházban, és akkor azok az evangéliumok is
Erre is vannak választva, illetve az utolsó 2 hit az pedig már is speciálisan a szenvedésre készít elő, tehát hogy egyrészt jó azt így végigkövetni. Amit az egyház ugye ajánl mindig a böjt mellett, az a böjt, az imádság és az alamizsnának a 3-as összetevője, tehát, és ezzel is felhívja a figyelmet arra, hogy a böjt az nem önmagában áll, tehát az nem egy ilyen nem edzésprogram vagy dietetikai kihívás, hanem az akkor épül be az Istennel való kapcsolatba, hogyha az együtt van az imádsággal, illetve az alamizsnával, ami azt jelenti többek között, hogy nagy lelkűnek lenni, nagy lelkűen adni másoknak. Most azok lehetnek tényleg a konkrét szegények, de az alamizsna azt gondolom, hogy egy fokozott vagy egy másfajta nagy lelkűséggel fordulok mondjuk azok felé, akik körülöttem vannak, vagy akikkel együtt élek, és ennek a konkrét gesztusait gyakorlom, ez rendkívül szorosan ezzel összekapcsolódik. Pont azért, hogy akkor ez egy ilyen teljesítmény legyen. Aha. Neked van olyan emléked, amikor nem közösségben böjtöltél? Nem, közösségben volt ilyen, igen. És ha így megnézed, hogy milyen most, amikor vannak közös elhatározásaink, hogy mi a különbség, vagy te miben látod meg az erejét mondjuk a közösség? Hát a közösségi böjtölés nyilván sokkal könnyebb olyan szempontból, hogy ott akkor azért egymást lelkesítjük, vagy igen, tehát egy támogatás egyrészt, másrészt, ami nem az elsődleges célja nyilván, de viszont van egy identitásadó, meg egy közösségformáló ereje is, mert van egy közös tapasztalat így az Úr felé haladva. És hogyha mondjuk 3 szót kéne mondani mi a böjtről, ami beugrik neked, akkor az mi? Hova tennéd a súlypontokat? És nem lehet az imádság, böjt és alamizsna. Ja. Hát ez a Jézus és a puszta, mondjuk, akkor a kihívás, és a szenvedés valósága. És nem idegen ez attól a mai ilyen ez a well-being, hogy így a jól létet kereső embertől? Szerintem ez mindig idegen volt az embertől, olyan szempontból, hogy minden ember mindig is a jól létet meg a kényelmet kereste szerintem, tehát ez belénk van építve. Éppen azért is van a böjt, ami ebből szeretne kiszakítani és megnyitni egy másik perspektívát.